Üdvözlök minden kedves nézőt! Itt vagyunk a legújabb Májás horgászos részben. A mai nap eljöttünk Isteten a Rákus Patraknak egyik szakaszára. Fölkeltem, kettőig ültem, amúgy négyre mennék dolgozni, ez főnök küldte, hogy amúgy már nem kell jönni Oliver, szóval eljöttünk horgászni. Ha minden igaz, akkor Lacusék már itt vannak lent, illetve egy új srác is. Itt leszünk a Rákos pataknál, hát nem tudom, hogy hol lehetnek. De nem nincsenek messze. Na, hol vagytok? Itt vagytok a híd alatt? Ott egy mágnest. Jó reggelt, ott egy mágnes, Getz. Wow! Úristen, ez ilyen tiszta? Ja, amúgy én elhagytam a gumicsizmámat. Szóval ez így jó indul. A gumicsizmát most meg nem venném föl, mert ahhoz nagyon meleg van. Na, köszönjük szépen a gumicsizmát. De hogy fogsz most horgászni? Papucsba? Ha, amúgy én szívesen adom a kék cipőmet, ha gondolod, bár... Kicsi lesz rá. Azt mondja, hogy sávon 47-es lába van. Pedig, hallod, itt a lábujjamnak, ott a vége. Ez hol 47-es? Hát én nem az enyém amúgy. Hát tudom. Én is mindig más utcát kérem, mert az a sztori, hogy én meg elhagytam a gumicsizmámat. 40 fok van meg a gumiszethez, pedig itt van, de azt nem veszem föl. Na, jaj, more, hol megyek én itt be? Jövök már, more, mert hiányolnak a vasat. Jaj, hideg van! Aha! Amúgy... Nem hideg! Itt nem mondja. Kellemes. Kellemesen hűvös. Ha nem lenne pióca, még... Még bele is mennék, hallod? Ja nem, aztán már ammó, nem egy kavics. Jaj, hideg. Megcsikarítene. Szóval láthatjátok, kristálytiszta a víz. Fogadjunk a fiók, ezt a lapot még nem rúgták arrébb, ami itt van. Már arrébb rúgtátok? Ki tudja, mi van alatta? Mi van? Ki jött két hal? Hol? Kajak, ki jött két hal? Igen. Kamuznak? Nem. Dehogy nem. Nézd meg, meggyűjt. Két hal egymás után mentem. Aha. Nem jönne, itt vannak bent ott a halacskák. Mindig eljövünk horgászni, egy hétre rá kell készülni. Mi a helyzet, kislac? Hoppá! Első fogás! Egy ammó! De hogy milyen, az egy nagyon jó kérdés. Bár ezek ilyen legálisan tarthatónak tűnik. Bár mit kezdjek vele? Kell az felének. Jaj! Nem akartam eldobni. Gyere vissza! Amúgy Erik sokkal jössz, mert fekete pólóba vagyok és horgász. Anyát! Ez mi a csöcs? De ez nem szép. Nem, mert műanyag a vége. Voltak műanyag szépek szerintek. Hopp, ebben van még hal! Várjál! Azt mondjuk. Ebben volt, van még hal, ezt képen kitesszük. Előbb azt kell tudni, hogy két halat megmozdítottam, ami dobozt, azt mondom, hogy halak jöttek ki belőle. Na jó, annyi a lényeg, hogy most ez mi a csecs. Ez biztos, hogy egy ládika volt. Kedves Antti, idejövök közel hozzád. Csak nem tudok, mert sok az vissza. Az a lényeg, hogy itt, ha megnézed, volt egy kulcsjuk. Uh-huh. Kassa talán. Tessék. Kassa. Mondd a szülyeséget. Hello! Ali, valaki van bent? Belülről nézem az árszerkezetet. Hoppi! Hülye, itt van benne valami, de én be nem nyúlok. Pedig még meg fogok nyúlni, majd van benne valami. Uh-huh. Nem tudom széttörni. De ez nem tudom, mi lehetett szerintem. Lehet valami szépszerű dolog. Hát. A rejtélyes láda. Megy a többi szar közé. Antikám, tessék. Hú, egyszer, tudod mi az államfogásom? Hm? Izé, ilyen lőszeres rakasz, de közben engem is vegyél. Ilyen lőszeres rakasz, az nagyon mennyi lenne. Az a kis, erről a fogásra jutott eszembe, de ezt várom. Amán igen! Hát még egy. Egy szabad nézni? Csókolom. Úristen, very big. Hát ezek biztos izék, ezek nem olyan lőszerek, ami szárom előtt elért. Ezek nem olyan lőszerek, amúgyhogy kapnánk a popónkra. De a biztonság kedvéért, mint tudjátok, mi ezeket nem nagyon gyűjtögetjük, szóval úgy is vissza fogjuk dobni a végén a vízbe, elásva őket, az utókornak meghagyva. Na, valami van.
Nem, eltűnt. Hát valami pedig volt. Jó, na égette, nem fogja meg? Hello, csókolom. Na. Nézd meg, elhagytam. Valami... Valamit fogott a más, de lejött róla. Na, Dick, hova tűnhetett? Valami lapszerű cucc volt rajta. Na, valami megvan. Na, megvan! Ah! No kérdi szaggató! Az meteorit, taposóknak a darabja. De hol is viccelek. Biztos egy konzerves doboz, lacus. Hoppá, ott van még egy. Lehet rossz lesz a hang egy pár másodpercig, mert vízbe volt a kamera. Bocsi. De van még egy, tessék. De fogásod. Sapka miért nincs? Latosom viszont van sapka. Bár én most nem öltöztem el olyan más forgászos cuccokba, mert 40 fok van. Hopp, itt mit fogtam? Ez mi? Wow, egy tégla! Jövő héten lesz sapka. Ez már egy jó beszéd. Szóval Erik, strandadrágokat várok, hogy jöjjenek újak. Á, pióca! Jó, lejött. Fúj. Nem úgy, amit fogtál? Csak itt mindjárt beesek a vízbe. Itt. Úgy, szerintem is ez egy lámpa. Belülről nézve, ott van a benti része, nézd, ott. Anyád, de menő! Hallod, ez nagyon menő. Ez szerintem nem. Ez tudod mi? De a lámpa itt van a izzós része, gondolom én. Ez egy... Ott. Te villanyszerelő vagy, ne haragudj? Én se, ne haragudj. Hopp, mit fogtál, lacus? Megnéztem a csizmádat? Csókolom, ott van Ági. Hát more, hogy én múltkor is elmentünk a Várker bazárhoz, és hogy ott is lábos fogtunk, meg hogy itt is. Na, hol volt? Ott volt a nyele. Ezt meghögesztjük, az jó lesz. Hát a többi cucc közé oda visszük. Mit fogtál? Wow! Az igen? Azt tegyük ki a partnere, azt mondom. Tele van piócával. Oh! Múltkor ugyanilyet fogtunk, csak fehér színben, vagy én már nem emlékszem. Volt már, ha minden igaz, folytva fogom. Így nyilvódik, így nyilvódik. És kazetta, azt nagyon jó. Fúj, fióca megtámadott. Mit fogtál, Lacus? Nehéz? Vagy mi van? Aha. Na, húzd ki. Megjött. Mutasd. Úristen, mekkora, új fúj. Ez egy kerékpárnak a kereke. Szevasztok! Na, itt akkor már. Antikám, mit fogtál, hogy te ennyire benn vagy a vízbe? Na, ebbe jövök én. Nem, mert most tisztott! Kicsába! Wow! Úgy, jó hideg van. Levettem a folyamat, mert le kell barnulni. Valami mászik a lábamon megint, fúj, bazd meg. Hát nem került felvételre, de... Betaknyultam a vízbe, csöcsig. Nagyon hideg volt! De most kb. Csorom a vizes pólóba itt állok. Bár... Nincs melegem. Itt is vannak a fogások. Ugye kettő ilyen nagyobb lőszer, ami mindig az az AK-ba való. De ha nem így van, akkor nem így van. Akkor mondjátok meg kommentbe. Lényeg, hogy itt van még valami ilyesmi is. Ilyet még nem is láttam, ilyen kicsit. Illetve rengeteg ilyen, nem tudom ezt minek hívják, de ez már szerintem ez legálisan tartó, hogy valami. Bármi ezekkel sose szórakozunk, úgyhogy ezek maradnak ott benne a patatnak a mélyébe, benne a vízbe, szóval... Ja.
A résznél végeztünk. Uáááá, de meleg van. Viszont itt van lejjebb még híd, ameddig kedvünk, illetve időnk van, azokat megnézegetjük. Ki tudja, mi jöhet. Nagyon közeltünk, srácok, a 10.000 fele, mint tudjátok, 10.000 feladkozónál nyereményjáték lesz. Illetve lesz egy horgász... Ezt becsukom. Illetve, srácok, lesz egy mágnes horgászos verseny, amit az Erikék szerveznek, kezdjétek el, amin én is részt fogok venni. Most kicsit csalnom kell, de a helyszín az Várpalotán lesz megrendezve, a nagybivajos horgászton lesz. Találkoztak velem, ki lesz Ubi és Nagy Lacék, mindenki, ki lesz Tripmania, akik más horgászattal foglalkoznak, nagyjából Erik hívott, úgyhogy mi is megyünk. A dátum az 2021. 8.-7. azt hiszem az augusztus 7, ha minden igaz. Szóval várlak mindenki sok szeretettel, ott is ki lesz. Annyi a lényeg a rendezvénynek, hogy Erikék mindenik azok közé, hogy Erikék bedobálgatnak már előre fogásokat, ugye előző nap, aminek mondjuk lesz egy pontszám, mondjuk egy kerékpár 100 pont, most mondtam valamit, edesznek sisakokat, háborús sisakot, az is több pont, és annyi a lényeg, hogy ugye ezeket ki kell fognatok, ugye Erik mondta, hogy kampót nem lehet használni, de majd megoldjuk valahogy, kicserezzük a rendszert, úgyhogy ennyi nagyjából a lényeg, találkoztok velem, hogy kin leszünk Erikkel, a Nagy Lacék, mindenki ott lesz, idő az jó lesz, biztos jó idő lesz akkor, szóval csatlakozatok, gyertek ti is el oda, és horgászunk együtt egy jót. Na nem mondom, hogy meleg van, de 34 fokot megütjük rendesen. Menni, hát mondjuk nincs meg az ideút benzine, de jó. Na lehet, hogy valami nagyon nagy cuccot fogtam, aztán Anti barát felajánlja, hogy kiveszi kézzel. Most máhelyes fog valamit. Érzed valamennyire? Mi az, dobozszerű vagy mi? Ilyen nagy, és fogja a mágnes. Hopp, megindult. Húzd már ki, bazd meg. Hú, de beszartam, hallod? Oh, a hasúlya. Ez egy poroltó. Igen. Ez nem bomba. Hú, de beszartam, adj ez. Azt a kúrja. Ez mi a fa? Hát, a kicsit megtisztítjuk, de... Kérdnek kommentben a tippek, hogy ez mi. Várjál. Ja, ez az, vagy egy ilyen gázget. Anyám! Baszd meg! Aztán baszd, bomba! Szerintem valami abba körülként használhatott itt. Hegyes a vége itt meg. Tompa, nem minden esetre. Ez egy nem jó fogás. Na jó, srácok, a mai nap videó ennyi lenne. Én megköszönöm nektek a figyelmet. Hamarosan eljük a 10.000 felkozót, és amit megvesz a 10.000 felkozót, ne felejtsetek el, hogy egy 500 kg most két oldalas más szettet nyerhettek. Úgyhogy el tudjátok ezt a mesés hobbit kezdeni, szóval találkozunk a legközelebb más horgászos tartalomban. Itt voltak a srácok, csak éppen hozzák fel a kukam elől a szemetüket, mert mindig gyűjtögetjük. Találkozunk a legközelebb videóban, én Olivier voltam, na szevasztok! Remember when I met you? Everything was so new, exciting, like everything was possible. Nobody would come across our road. Everything was so liberating, so great. And we were just so happy. Everything seemed so incredible and